Sziasztok, Pongor Gábor vagyok, szeretettel üdvözlök mindenkit. Ebben a rövid videóban szeretném megmutatni nektek, hogy hogyan lehet egyszerű akkordok segítségével eljátszani a daloskönyvünkben található 60-as évek című dalt. Ha ránézünk a kottára, akkor feltűnik, hogy a dal alapvetően két szólamú. Látjuk, hogy az alsó szólam nagyobb kottákkal, a felső kisebbel van írva. Most egyelőre tegyünk úgy, mintha egy szólamú lenne a dal. Egyszerűség kedvéért, majd természetesen aztán megnézzük hozzá a második szólamot is. Az egyik legszebb, legmélyebb dal két akkordból áll mindössze, a végén még egy harmadik zárlatnak bejön. Van egy D-moll akkordunk, ugye D-re építjük, és van egy G-moll akkordunk. És igazából ez a két akkord váltakozik. Nyilván ugye itt is törekedhetünk arra, hogy ugye legyen először is az alsó oktávja benne, másfelől pedig nem muszáj ilyen nagy távolságban megszólaltatni az akkordokat. Csináljuk azt, hogy mondjuk a D-t azt nem így tesszük föl, hanem az A-t átrakjuk alulra, és akkor a G is így fogható. Így már mindjárt szebb. A legegyszerűbb kísérlet, hogy a 60-as években nyár felé tetőzött az ifjúsági probléma, és így tovább. Ez a legegyszerűbb kísérlet. Próbálkozhatunk azzal, hogy nem egyszerre ütjük le az akkordot, hanem előbb az alsó hangot. Mondjuk ez a ritmika például illik a dalhoz, mutatom. A 60-as években nyár felé tetőzött az ifjúsági probléma. Például lehet így is, lehet felbontani is. Sokféle lehetőségünk van így is, de úgy is, hogyha jobb kezünkkel játsszuk a dallamot, és alá tesszük az akkordot, ugye a D-molt, majd a G-t. Tanácsolom, hogy úgy tegyük hozzá itt ebben az esetben, hogy hagyjuk ki a B-t, mert egy picit túlságosan tömör lesz, de olyan nagy baj nem történik akkor sem, hogyha valaki azt mondja, hogy ő már pedig így szeretné, mutatom. Lehetne akár úgy is kísérni, hogy ebben az esetben most én éppen kihagytam, és egy kicsit szabadon tettem az akkordokat, szabadon bontogattam fel őket. Na most mi történik akkor, hogyha hozzájátsszuk a felső szólamot is? Ez egy igazából egy tercelő szólam, látjátok a kottában is, hogy innen indul az alsó, és innen indul a felső, ez pontosan egy kis terc, itt ugyebár ott egy kis szekundunk van, itt egy nagy kis terc, és akkor így szól, hogy tovább játszom. És most jön a refrén, ó a régi Balaton. Mutatom, eredetileg két szólamban éneklik így. És ugye ismételnek. Hogyha megy, játsszuk így. Ha nem megy két szólamban, akkor csináljon csak annyit, hogy ezt is sokféleképpen lehet játszani. Jó gyakorlást kívánok, többféle próbálkozás és bármilyen akkordok igazából megengedettek. Köszönöm a figyelmet, jó gyakorlást kívánok!